Nos akkor, zongora első korcsoport. Azt gondolom, hogy versenynek a szervezéséhez fontos, hogy milyen zsűrit választunk. Szerintem mi az ország legvajszívűbb zsűriét választottuk a mai napra. Azért tartott ilyen sokáig, és azért nem tudtunk előbb eredményt hirdetni, mert meg fogják hallani, hogy mennyi díjazott van, rengeteg. Az utolsó matricát is ráragasztottam az érvekre, pedig mindig fölé rendelek. Szóval nagyon sok mindenkit fogunk most ide kihívni, és akkor még annyit szeretnék kérni a gyerekektől, hogyha átveszik a díjat, akkor a zsűritagok nyilván kicsit előrébb fognak jönni, mert úgy sokkal célszerűbb lesz ajándékot átadni, mint az asztal mögött. És akkor én arra kérem a gyerekeket, hogy szeretnének egy jó fotót, ahol három kiváló zongoraművész és kedves igazgatóim is ott van, akkor álljanak meg ott egy pillanatra, és akkor készítünk egy csodás fényképet. Kipróbáljuk. Elsőként egy kaposvári gyermeket fogok a színpadra szólítani, neki ez talán nem lesz nagyon nehéz. Első A korcsoportban dicsérő oklevelet kapott Horváth Emma, felkészítő tanára Bodnyi Vörös Katalin, és a kaposvári színpadra. Emmácska, tanítsuk meg a többieknek, hogy kell ezt csinálni. Fordulj a közönség felé, oda néz a fotómasinához, mosolyog, és már végeztünk is. Na, akkor ezt javaslom, hogy mindenkinek is a továbbiakban. Harmadik helyezést ért el ebben a korcsoportban Ódor Lotti, felkészítő tanára a Brüsszelni Petákói Csirona, és a Barcsányi Kábel Művészeti Iskolából érkeztek. Ők már nincsenek közöttünk, de egy nagy tapsot kérjük szépen. Az második helyezést ért el az 1A korcsoportban Bernát Bardamás, felkészítő tanára Bernát Nélkülő Zsuzsanna, és a Siófoki Vampottyán János Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskolából érkeztek. Született még ebben a korcsoportban második helyezés. Szeretettel szólítom a színpadra Száraz Ajtai Helgát, felkészítő tanára Almási Margit Mária, és a Pécsi Lisztelen Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskolából érkeztek. Száraz Ajtai Helgát várjuk, vagy esetleg valakit a pécsi kollégák közül, aki lesz olyan cuki és hazaviszi. Kedves pécsiek! Tegyük félre, vigyétek el, és akkor nem kell el utána. Jöttek fel, jöttek, jó? Köszönöm. Nagyon egyszerű. Köszönjük szépen. Van még egy ezüstérem ebben a korcsoportban. Veres Amátának szeretnék átadni, felkészítő tanára Szalosközi Péter, és ő is a Pécsi Lisztelen Zeneiskola növendéke. A kis hölgy. Ja? És most erről lesz látni. Te nem vagy az a nem voltál. Gratulálok. Nem ő, hanem ő vagy ő nem a Máta. Ő később. Ő elviszi a Máta. Nem, vajon szent egy fotót megértem, ha már jösszáll dolgoknál. Hozzá csak véletlenül menjen a színpadban. Első A korcsoportban nem született első helyezés, azért, mert kiemelt első helyezés született. Partos Márk Jánosnak szeretnénk átadni, felkészítő tanára Sorfőzőné Morvai Gabriella, és szintén a Pécsi Lisztelen Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskola tanulóját. Köszönöm. A pécsiek közül hadd kérjük meg, hogy hazavigyenek. Az első B korcsoporttal folytatjuk, hát egy bő A4-es oldal eredmény. Dicsérő oklevélben részesült ebben a csoportban Convento Isabella Józsefi, felkészítő tanára Vígor Zanett, a Pécsi Zenete Kozárműseri Alapfokú Művészeti Iskolából érkezett.
Szintén dicsérő oklevelet kapott Gál Boróka felkészítő tanár a Vörös Tamásné, a Pécsi Liszt Ferenc Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. Na hát, ezt bevezetjük. Egy újabb dicsérő oklevél Gálosi M.I. felkészítő tanár Garambölgyi Attila és a Kaposvári Liszt Ferenc Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. Nincs vége a dicsérő oklevelek sorának. Sándor Anna Luizát szólítom szeretettel felkészítő tanárra Erősné Máté Éva, a Szekszárdi Liszt Ferenc Alapfokú Művészeti Iskolából érkeztek. És szeretnénk még egy dicsérő oklevelet átadni ebben a korcsoportban. Vörös Izabellának adnánk felkészítő tanárra Garambölgyi Attila és a Kaposvári Liszt Ferenc Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. Egy külön díj is született ebben a korcsoportban. Kővári Helinának szeretnénk átadni. Murászki Ingrid a felkészítő tanára és a Szent Lőrinci Általános Iskola Alapfokú Művészeti Iskolából érkezett. A Manók Országában című előadásáért kapta ezt a díjat. Szuper! A harmadik helyezések jönnek, szám szerint 5 darab. Az elsőt Hajdú Emiliának szeretnénk átadni felkészítő tanára Gatta Istvánné és a Pro Artis Alapfokú Művészeti Iskolából érkeztek. Szeretettel szólítom a színpadra Hajmás Lillát felkészítő tanára, Horváth Baics Ágnes, a Pécsi Liszt Ferenc Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. Szintén bronzérmes ennek a korcsoportnak László Barnabás Ferenc felkészítő tanára László Gábor és a Kozár-Mislényi Alapfokú Művészeti Iskolában tanulnak. Egy újabb bronzéremnek örülhet Molnár Roland, felkészítő tanára Ihász Irén, a Pécsi Liszt Ferenc Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. Kedves Pécsi, Simonics Nolát szólítom szeretettel, hát valahogy még közöttünk maradt, felkészítő tanára Horváth Győri Eszter és a Bonyhádi Általános Iskola és Gimnázium Alapfokú Művészeti Iskolájából érkezett. Simonics Nolát. Véget ért a harmadik helyezések sora, második helyezést szeretnék felolvasni. Elsőként szeretettel szólítom Domkó Fannit felkészítő tanára, Bártali Bolyai Éva, a Bölcsesség Közötte Óvoda, Általános Iskola, az Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. Szintén második helyezést ért el
Katics Lora, felkészítő tanáros Sörgőzőné Morvai Gabriella, Pécsi Liszt Ferenc Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskola. Szeretettel szólítom a színpadra Kovács Bertoldot, aki szintén ezüstérmes ennek a korcsoportnak, felkészítő tanár a Tölgyesi Rita és a Kaposvári Liszt Ferenc Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. Köszi, Bertükén. Kovács Pentrát szólítom szeretettel a színpadra, ő is ezüstérmes ennek a korcsoportnak, felkészítő talán a Sörgőzőné Morvai Gabriella, a Pécsi Liszt Ferenc Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. És jutott még egy második helyezés erre a korcsoportra. Takács Flórának szeretnénk átadni, felkészítő tanár a Tölgyesi Rita és a Kaposvári Liszt Ferenc Zeneiskola Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. Gondolhatják, hogy nem fogadkodott a zsűri, hiszen volt már 3 darab bronzérem, 5 darab, volt 5 darab ezüstérem, hát első helyezésből is akad ebben a korcsoportban néhány. Első helyezést ért el Baranyai Dániel, felkészítő tanára, Bék Dina, Zárageszedő, Pályázati Hormánában, Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. Kapós lesz ez az aranyérem, vigyázz már nagyon hazafelé. Szintén első helyezést ért el ebből a korcsoportban Bekke József, felkészítő tanár a Kis Anita, és a Szent Mór Katolikus Óvoda Általános Iskola Alapfokú Művészeti Iskola és Gimnázium tanulója. A zsűri úgy ítélte meg, hogy ebben a korcsoportban az első helyezések mellett kiemelt első helyezést is szeretne osztani, méghozzá 2 darabot. Az elsőt szeretnénk átadni Mosonyi Violának, felkészítő tanára Verasztó Ervin, és a Pécsi Martin Ferenc Alapfokú Művészeti Iskola tanulója. Viola a eredménye mellé a Emma Wally József kedves zsűritagunk és a Szent István Király Gimnázium felajánlásaként szombaton felléphet Budapesten a Tiéd a Stampé rendezvényen. Lehet, hogy ő ezt még nem tudja, szegény lézekbírjattal néz. Tök jó lesz, hogy nem kell versenyezni, és egy igazi Stampé muzsikálhat. Jó, anyáim tudják, ne amúgy, megbeszéltük. Gratulálok hozzá! És akad ennek a korcsoportnak még egy kiemelt első helyezésre, amit Páder Andrusnak szeretnénk átadni, aki a Kaposvári Liszt Ferenc Zeneiskola tanulója, felkészítő tanára Sarkadi Ferenc. Elérkeztünk a második korcsoporthoz, tehát a második korcsoport eredményeit szeretném olvasni. Ismét a